Sziasztok! Valaki nemrég megfogalmazta azt az amúgy jogos kritikát, hogy a csatornámon található tartalom nem igazán tükrözi a csatornám nevét. Hát igen, a névválasztás most már így utólag nem tűnik túl szerencsésnek, de szerintem ezen a ponton talán kár lenne a nézőket összezavarni egy csatorna név cserével. Főleg, mert a mai téma abszolút konvergál az eredeti szándékhoz, hiszen mi lehetne annál retrobb tech, mint egy lemezjátszó. Nemrég a Project X2B pörgető járt nálam az Audiocentrum jóvoltával, egy Phonobox DS3B szimmetrikus fonoelőerősítő, egy Powerbox DS3 Sources külső lineáris tápegység, és természetesen a Project Connected szimmetrikus interconnect kábelének a társaságában. Szóval a mai kérdés az, hogy ez a szett elpusztítja-e a rommá pimpelt Rega Planár 3-asomat? Nos, ez hamarosan kiderül. A Project Audio Systems audiofil berendezéseket gyártó cég, amelyet 1991-ben Heinz Lichtenegger alapított, és a székhelye az ausztriai Misselbachban található. A Project Audio Systems Ausztriában tervezés, Európában gyártatja a termékeit. A gyártóüzemek Németországban, Csehországban és Szlovákiában vannak. Én valamiért meg voltam arról győződve, hogy a lemezjátszó gyártás az ma már egy teljesen gépesített és automatizált folyamat. Hát a Project esetében ez egyáltalán nincs így. A képeken a litoveli gyárat láthatjátok, és bár az alkatrészek gyártása gépesített, sőt sok esetben még az olyan apróságokat, mint a csavarok is saját maguknak készítik el, de az összeszerelés és a beállítás teljesen kézzel történik. Nagy becsben is tartják az összeszerelést végző hölgyeket, hiszen egy hangkar vagy egy hangszedő beállítása nagyon precíz és aprólékos munkát igényel. Szóval kis túlzással minden egyes Project lemezjátszó kézműves termék. Külön felhívnám a figyelmet a képeken ugyancsak felbukkanó, nagyon szépen karbantartott és természetesen kifogástalanul működő vintage laborműszerekre. Nem lennék meglepve, ha ezek az instrumentumok még abból az időből származnának, amikor még Tesla márkajelzéssel jöttek ki a termékek ebből a gyárból. A Project X2B egy igen masszív megjelenésű lemezjátszó, amelyet dió, mattfehér, illetve fényes és mattfekete színekben vásárolhattok meg, nálam a fehér változat járt. A fényes, lakkozott színek tapasztalataim szerint elég kényesek, szóval én mindenképpen a matt vagy selyemfényű verziókra szavaznék. A lemezjátszó a Project 9 colos szénszálas alumínium szendvics karjával van felszerelve, amelyre gyárilag az Ortofon MC Quintet Red mozgótekercses hangszedőjét installálták. A lemezjátszó egy 2 kg súlyú akril lemeztányért kapott az alacsony rezonanciák és a pontos sebességtartás érdekében, hogy ez utóbbi mennyire nem marketing bullshit, azt később még részletezem. A lemezjátszó elektronikus sebességszabályozással is el van látva, és egy gomb megnyomásával választható ki a kívánt lejátszási sebesség. Természetesen állítható lábakat is kapunk. Aki esetleg más hangszedőt szeretne használni, annak jó hír, hogy a VTA és az azimut szabadon állítható. Az antiszkétinget a szokásos, damilos súlyos megoldással oldotta meg a Project. Az egyik legizgalmasabb dolog hátul található. A standard RCA kimenetek mellett ugyanis kapunk egy mini XLR szimmetrikus kimenetet is. A mozgótekercses hangszedők zöme eleve szimmetrikus jelkimenettel rendelkezik, de van néhány olyan mozgó mágneses hangszedő is, amely by design szimmetrikus. Ezt a tulajdonságot kihasználva teljesen szimmetrikus kábelezéssel vihetjük a hangszedő által létrehozott igen alacsony szintű jelet a fonó előerősítőig. És hogy ennek mi a haszna? Nos, elméletileg a szimmetrikus kábelezéssel szignifikánsan csökkenthető az a zaj, amit maga a kábel szed össze a hangszedőtől a fonó előerősítőig. Itt ráadásul egy nagyon pici jelet kell továbbítanunk, tehát a jelzaj viszony szempontjából ez egy igen jelentős előny lehet. Ha pedig kevesebb a zaj, akkor több részletet tudunk az erősítőnk felé továbbítani. Na de nézzük meg magát a kiszolgáló elektronikát is. Az Audiocentrum a Phonobox DS3B fonó előerősítőt adta nekem kölcsön a játékoshoz. Természetesen minden az adott hangszedőhöz szükséges paraméter könnyen beállítható, beleértve az erősítés mértékét és a
terhelő impedanciát, illetve kapacitást is. A nagy durranás itt is hátul található, ugyanis ez a cucc teljesen szimmetrikus bemeneteket és kimeneteket is kapott a hagyományos RCA hajzatok mellé, tehát a segítségével a hangszedőtől az erősítőig teljesen szimmetrikusan vihetjük a jelet. Ez az előerősítő természetesen teljesen diszkrét alkatrészekből épül fel, tehát nincsenek a jel útjában például műveleti erősítők. A csatorna szeparáció növelésének az érdekében az elektronika dual mono kialakítású. Ami még érdekesség, hogy ez a kis doboz akár fa oldallapokkal is rendelhető. A Phonobox DS3B igen szépen van felépítve, alapvetően jó minőségű alkatrészekből, nem is igazán lehet rajta sok mindent kifogásolni, de ha nagyon fogás szeretnék rajta találni, akkor én bizony a felületszerelt elektrolit kondenzátorok helyett valami audio-grade furatszerelteket használtam volna fel, főleg, hogy a dobozban van nekik elég hely, valamint a bemeneti impedanciát fokozatmentesen állító potméternek is valami betyárosabbat választottam volna. Természetesen ez csupán az én igen szubjektív szőrszálhasogatásom, és valószínűleg egy ilyen upgrade csak a költségeket növelte volna, a vizuális érvezeti értéket meg maximum csak akkor, ha üvegfedelet kapott volna ez a kis doboz. Többször is hangsúlyoztam már a videóimban, hogy egy hi-fi eszköz legfontosabb komponense a tápegység. Ha belegondoltok abba, hogy egy erősítő hogyan is működik, akkor kis túlzással kijelenthető, hogy a tápegységet hallgatjátok, és ebből kifolyólag annak minősége elég kritikus tud lenni. A Project Powerbox DS3 Sources esetén egy toroid transformátorral meghajtott lineáris tápegységről van szó, amely 10.000 mikrofarádnyi puffer kapacitással van felvértezve. Összesen 5 különböző elektronikát tudtok vele egyidejűleg kiszolgálni, illetve még egy lemezjátszót is. Természetesen a tápegység is rendelhető, mágnesesen rögzíthető faoldallapokkal. A Powerbox DS3 Sources tápegység is igen szépen lett megépítve, és kellően túl is van méretezve. A feszültség stabilizátorok egy igen masszív hűtőbordára lettek felszerelve, amely körül szépen perforálták is a készülékházat a jobb szellőzés érdekében. Szóval szerintem mérnöki szempontból kellően oda lett rá figyelve. Ha itt is nagyon szőrszálat szeretnék hasogatni, akkor megint a puffer kondenzátorokat venném elő. Ennek a tápnak a jelenlegi lista ára olyan 250 000 forint. Ennyi pénzért szerintem elvárható lenne, hogy az amúgy műszaki szempontból teljesen megfelelő samva kondenzátorok helyett valami csajozósabb legyen a tápba építve. Ezt leszámítva ez is egy kiváló termék szerintem, és őszintén szólva a végső hangminőség szempontjából gyanítom, hogy ez a kondenzátor kérdés a legkevésbé sem számít, még akkor is, hogyha most nyilván sokan nem értetek egyet velem. Na és akkor mielőtt rátérnénk a hangminőségre, én arra gondoltam, hogy most ezt a két lemezjátszót és a hozzájuk tartozó elektronikákat nem csak én fogom meghallgatni, hanem ti is. Szóval egy Steinberg audio interfésszel csináltam a rendelkezésre álló variációs lehetőségekről egy-egy felvételt, amit a videóm leírásában található link segítségével ti is letölthettek és meghallgathattok. A figyelmetekbe ajánlanám a mellékelt Audacity projektfájlt is, amellyel akár valós időben tudtok váltogatni a felvételek között. Én azt javasolnám, hogy egy nagyon jó minőségű fejhallgatóval és a hozzátartozó igen jó minőségű elektronikával tegyétek ezt meg, mert a különbségek azért nem brutálisak. A felvételeket bár igyekeztem megfelelően egymáshoz kalibrálni, de azért a számításaim szerint néhány 10 decibel hangerő eltérés lehet a sávok között. Ez például abból is adódik, hogy az MM és az MC hangszedők kimeneti jelszintje között elég nagy eltérés van, amit persze a preampok beállításaival próbáltam kompenzálni, de a nagyobb erősítés mindig nagyobb zajjal is jár. Ennek ellenére azért viszonylag jól hallhatóak a különbségek. Ha nem szeretnétek, hogy befolyásoljanak benneteket, akkor most itt állítsátok meg a videót, és töltsétek le az általam készített felvételeket. Ja, és természetesen írjátok meg a komment mezőben, hogy ti mit tapasztaltatok. Amint azt a bevezetőben is említettem, a projektet a rommá pimpelt Rega Planar 3-asommal eresztettem össze, tehát ez semmiképpen sem egy almát az almával jellegű összehasonlítás. Viszont, hogyha a két lemezjátszó árát vesszük alapul, akkor körülbelül egálba vannak, tehát a Project X2B annyiba kerül, mint a Rega Planar 3-asom az összes extra alkatrészével egyetemben.
A két futómű között én szignifikáns eltérést hangminőségben nem tapasztaltam, ami teljesen normális, ha belegondoltak, hiszen a kettő nagyjából azonos minőségi szintet képvisel. A teszt során a Phonobox DS3B mellett egy Sheet Skull fono előerősítőt is használtam, bár a Sheet is egy teljesen szimmetrikus fono preamp, de sajnos a megfelelő kábel hiányában csak single-ended módban tudtam az X2B-re rákötni. Összességében a Project fonója kiegyensúlyozottabban szólal meg, amíg a Skull az én fülemnek egy kissé részletesebbnek, és tudom, hogy ez a kifejezés hülyeség egy félvezetős erősítő esetén, de csövesebbnek tűnik a középtartományban. Gondolom ennek a hatásnak az elérésében sokat segítenek a Sheet Skull A-osztályú munkapontra beállított félvezetői. Hát cserében fűt is rendesen. A Project fonója ezzel szemben AB-osztályú konfigurációban működik. Ami viszont egyértelmű előny a teljesen szimmetrikus jelút esetén az a részletek és a térábrázolás. A Project lemezjátszó a Project preamppel és a szimmetrikus kábelezéssel használva ugyanis nagyon finoman kinyitja a teret és jól kézben tartott tranziensekkel tolmácsolja a zenét. A Nagaoka MP110 egy pici fényt ad a felső tartománynak, amíg az Ortofon Quintet Red hozzá képest inkább finoman lekerekíti a magas hangok élét. Azért persze az általam készített tesztfelvételeket ne vegyétek perdöntőnek semmiképpen, hiszen elkerülhetetlen, hogy az audio interface, amit a rögzítéshez használtam, hatással legyen a felvett anyagra, valamint hát az sem mindegy, hogy ezeket a mintákat mivel hallgatjátok le. Még egy hasznos tapasztalattal szolgált ez a teszt, mégpedig azzal, hogy a Project lemezjátszó sebességtartása a digitális technikával egyenértékűen precíz. Ha megnézitek az Audacity projekt fájlban a 3-as és 4-es sávot, amelyek a Project lemezjátszójával készültek, akkor tisztán látszódik, hogy a sebesség mindkét sáv esetén halálpontosan ugyanaz, a hullámforma együttfutása szinte tökéletes, amíg a felső két sáv esetén a Rega nem csak a Projecthez képest nem tudja tartani ugyanazt a sebességet, de még önmagához képest sem képes konzisztens módon kétszer ugyanolyan sebességgel lejátszani ugyanazt a számot ugyanarról a lemezről. Mindezt még annak ellenére sem, hogy a Rega is kapott egy tuning tápegységet, és a sebességét egy mérőlemez és egy oszcilloszkóp segítségével szabályoztam be. Szóval a sebességtartás tekintetében a Project teljesítménye mindenképpen kiemelkedő, persze az az eltérés, amit a Rega mutat, a mindennapi használat során elveszíti a jelentőségét, de azért mint érdekességet érdemes volt megemlíteni. Amikor először kicsomagoltam az X2B-t, akkor napokig vakargattam a fejem, hogy miért ilyen nagy a motorzaja. Ezt a veletek megosztott hangfelvételeken is hallani a számok elején és a halkrészeknél. Már azon gondolkodtam, hogy szólok az audiocentrumos srácoknak, hogy valami nem gömbölyű a kölcsönadott X2B-vel, aztán a Redditen ráakadtam egy bejegyzésre, ahol valaki ugyanerre a problémára panaszkodik, de a megoldást is megtalálta. Ez nem más, mint hogy le kell akasztani a motort a helyéről, kiforgatni az üregéből, és ezt a szivacs korongot el kell távolítani alóla. Gyaníthatóan a Project a szállítási sérülések miatt tette a motor alá ezt a cuccot. A probléma már csak az, hogy ez a szivacs bizony átviszi a motor rezgéseinek egy részét a sasszira. Na most, ami külön érdekes, hogy sem a használati utasításban, sem a gyors összeszerelési útmutatóban nem található semmiféle utalás erre a szivacs korongra, illetve, hogy ezt el kellene távolítani. Minden esetre, ha Búga Project lemezjátszotok, akkor nézzetek be a motor alá. Én amióta kivettem ezt a korongot a motor alól, azóta teljesen más lemezjátszót hallgatok, a futómű teljesen csendesen teszi a dolgát. Összességében a Project X2B egy kitűnő lemezjátszó, és szerintem az egyik nagy előnye az, hogy kiveszitek a dobozból, és röpke 15 perc múlva már hallgathatjátok is vele a lemezeiteket, méghozzá igen jó minőségben. Ehhez képest a Rega egy kicsivel több törődést igényel, és egy kicsit talán inkább jobban a lemezjátszó geekeknek szól, főleg ha hangszedő nélkül veszitek, ahogy én is.
A Phonobox DS3B is egy nagyon jól átgondolt termék, mind műszakilag, mind szolgáltatások terén, de nekem a Sheet Skull hangja, főleg a középtartomány miatt egy hangyányival jobban tetszett, még annak ellenére is, hogy a Sheet-et nem tudtam teljesen szimmetrikus kábelezéssel tesztelni, de ez persze már inkább csak ízlésbeli kérdés. A Powerbox DS3 Sources pedig nagyszerű keretet ad mindkét terméknek, illetve ha van más Project terméketek, vagy a jövőben szeretnétek mondjuk egy Project CD lejátszót is, akkor majd annak is ugyanezzel a dobozzal biztosíthatjátok a megfelelő minőségű tápellátást, ami azért elég kényelmes megoldás. Az általam tesztelt szettet természetesen az Audio Centrumnál ki is próbálhatjátok, illetve meg is vásárolhatjátok. Ennyi mára, ha van véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt osszátok meg a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor ne felejtsétek el lájkolni ezt a videót, illetve iratkozzatok is fel a csatornámra, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönetgomb segítségével. A kapcsolódó linkeket és információkat mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.